Sziasztok! Így november elején kezdetét vette nálam a beltéri bringás szezon, és olyan szerencsében részesültem, hogy az idei szezonban nem kell lesz a bringámat görgőre tenni, ugyanis a spanyol Zycle cég jóvoltából ezen a Z-Bike 2.0-án gyűjthetem a kilométereket a virtuális világban, úgyhogy az idei téli szezonban ezt fogom nyúzni. Nézzük meg, hogy mit tud. Csapjunk is bele! Nos, ez a Z-Bike 2.0, ez egy Smart Bike kategóriába tartozó tréner, tulajdonképpen helyettesíti a görgő és bringa kombót. Egy interaktív felső kategóriás szobabiciklinek tekinthető, tehát ez nem egy budget kategória. A cég, aki gyártja a Zycle, az egy spanyol érdekeltségű cég, és nagyon büszkék rá, hogy ez a bringa is 100%-ban Európában készült, és ha valaki kedvet kapna ennek a trénernek a megvásárlásához, annak teszek le egy linket a leírásba, illetve egy kuponkódot, aminek a segítségével meg lehet ezt a trénert vásárolni. Szerintem a videón is átjön, hogy egy nagyon robosztus szerkezetről van szó. Összességében az egész szerkezet 50 kg, ebből az 50 kg-ból a hátsó lentkerék az egy 14 kg-t nyom. A lentkeréknek a súlya az görgözés szempontjából eléggé fontos, kritikus dolog, ugyanis ez az, ami azt a momentumot fogja biztosítani, ami leginkább ahhoz fog minket hozzásegíteni, hogy egy egyenletesebb bringázáshoz hasonlító érzést kapjunk, és ennek a Z-Bike 2.0-nak a fejlesztésénél ez volt az elsődleges szempont, hogy minél jobban hasonlítson a bringán történő kerékpározáshoz, tehát egy kinti bringázás élményét próbálja ez nekünk nyújtani. A lentkereket és a hajtókart egy hosszbordásszíj köti össze, ez rendkívül alacsony zajszintet eredményez. Amit még hajtás oldalon megemlítenék, hogy kapunk a rendszerhez egy pedált, ami kétoldalas, az egyik oldala ez egy sima flat, a másik oldala az pedig egy SPD kompatibilis pedál. A bringán nem egy a szobabicikliken megszokott fotelt találunk, hanem egy rendes országúti nyerget, ami megfelelően kényelmes, és középen van rajta egy kivágás, tehát ilyen prostatakímélős verzió, de hogyha valaki szeretné, akkor a saját nyergét is használhatja. A kormányon nem bandázs van, és nem is szivacs, hanem egy ilyen habosított gumiszerű anyag, olyan, mint a fitnessgépeken szokott lenni. Fitnesstermekben, akik járnak, azok tapasztalhattak már ilyet. Sokféle kormányfogás lehetőség van rajta, egy elég jó összetett kormányról beszélünk. A kormányon a fékváltókarok helyén alul találunk egy-egy gombot, amivel virtuálisan tudjuk váltogatni le, illetve fel a sebességfokozatokat. Virtuálisan 15 darab sebességfokozatunk van a bringán, ezzel tudjuk az ellenállás szintjét állítani tulajdonképpen. Ami az ellenállás részét illeti, 2000 wattnyi ellenállást tud ő produkálni, amit mágnesekkel állít elő. Ez egyébként egy 20%-os emelkedőnek megfelelő ellenállást is takarhat, hogyha emelkedőn megyünk felfelé. Úgy gondolom, hogy ez egy átlagembernek szó-szó elég lesz, nekem biztosan. Ami a személyre szabhatóságot illeti, a beállítási paraméterek azok fokozatmentesen, milliméter pontosan beállíthatóak, és nagyon széles tartományban lehet ezeket változtatni, tehát a kormánynak a távolságát, magasságát, nyeregnek a magasságát, távolságát, és ezekkel a hatalmas karokkal lehet tulajdonképpen oldani, illetve szorítani magát a
az elemeket, úgyhogy ezzel nagyon jó, stabilan, fixen lehet rögzíteni. A csomagban volt hozzá egy tablet tartó, amit ide a kormányra tudunk felszerelni. Ez tabletet és telefont is fogad, elforgatható, és teljesen jól rögzíthető a kormányon. Nagyon tág határokon belül be lehet állítani, hogy milyen tabletet, illetve telefont szeretnénk belefogatni, és tényleg jó fixen fogja. Illetve, amint látszik, van benne egy USB kábel nekem bedugva, itt tudunk egy USB porton keresztül akár telefont tölteni, úgyhogy ha több órán keresztül akarjuk nézni az egérmozit edzés közben, akkor arra is van lehetőség, tehát nyugodtan lehet tölteni róla a telefont. Még a hajtására kicsit visszatérve, az fontosnak tartom elmondani, hogy ennek a hajtása az egy fix hajtás, tehát nincsen benne hátul szabadon futó, leginkább egy spinning bringához tudnám hasonlítani, tehát gyakorlatilag ez mondhatni, hogy egy fixi, egy interaktív fixi, és ahhoz, hogy le tudjuk fékezni a bringát, ahhoz van egy mágneses fékünk, amit itt találunk, tehát hogyha ezt megnyomjuk, akkor mágneses módon elkezdi fékezni a hátsó lentkereket, és így tök egyszerűen meg tudunk állni. Ez némi megszokást igényel, de nekem a görgőzés során nem okozott ez problémát ez idáig. Na és az eddig említett kiegészítőkön túl járt még a sethez egy ilyen izzadságfelfogó bringatanga, amivel meg tudjuk védeni igazából a bringának a felső részét, hogy ne folyjon rá az izzadság. Ezt már a régi görgőzéseknél is használtam, ez egy nagyon hasznos kis cucc. Elérhető hozzá továbbá a Zycle-nek a saját márkás pulzusmérőpántja. Ez N+-os, tehát bármelyik másik rendszerhez is ugyanúgy alkalmazható, ami esetleg még extra funkció benne, hogy a be- illetve kikapcsolást azt nem csak LED-del, hanem hangjelzéssel is jelzi, tehát eléggé user-friendly a megoldás, illetve adnak hozzá egy vagon washert, amivel tulajdonképpen ezeken az interaktív tréning platformokon tudjuk a bringát kipróbálni, illetve használni. Ez azoknak lehet jó, akik még nem döntötték el, hogy melyik platformon szeretnének edzeni. Ugye nagyon sokan a Zwiftet próbálták ki, a Zwiftre vannak ráállva, én is a Zwiftre vagyok előfizetve, azt használom, de például a Royovi, akkor a Be Cool, akkor ez a Best Cycling Life, MyWhoosh, Full Gas, és ez pedig egy Kinomap előfizetés, ami ilyen 1-2 hónapos előfizetések vannak itt, amivel ki lehet próbálni. Ez szerintem egy tök jó dolog, és egyébként egy nagyon jó téma is nekem. Lehet, hogy a karácsonyi szezonban ki fogom ezeket próbálni, és erről is fogok készíteni majd egy videót, majd meglátjuk. De mint mondtam, én alapvetően a Zwiften használtam. Azzal kapcsolatosan az elsődleges tapasztalataimat most meg is osztom veletek. Ugye Bluetooth-on és N+-on keresztül is kapcsolódik a rendszer. Én alapvetően Bluetooth-on használtam, nekem az én gépemmel az előző görgőm is Bluetooth-on stabilabb volt, úgyhogy ezt is alapvetően azzal próbáltam, és tökéletesen jól kapcsolódott, tökéletesen vette az akadályokat úgymond, és nagyon jól interaktívan állította az ellenállást, és azt kell mondjam, hogy az eddigi tapasztalataim alapján tényleg szürreálisan halk, tehát tényleg most halljátok, igazából ennyi hangja van, és ugyanez a hangszint akkor is, amikor nagyobb az ellenállás. Egy hangosabb görgő használata után azért ezt elég könnyű megszeretni, és tényleg a ellenállás állításának a hangja az hangosabb, mint maga a tekerésnek, a hajtásláncnak a hangja. Lehet hozzá venni egy tréning matracot is, egy ilyen tréning szőnyeget, ami nem ez az olcsó polifóm hatású dolog, hanem ez egy merevebb, egy sokkal ilyen industriálisabb anyagból készült. Ez is ugye a padlót is tudja védeni az izzadságtól, illetve rezgés elnyelő képessége is van, de hát ehhez nem tudom, hogy mennyi rezgés elnyelés szükséges, illetve magának a szerkezetnek a talpa is úgy van kialakítva, hogy baromi nagy gumipogácsákon áll, 4 darab nagy gumipogácsán áll az egész szerkezet, ami egyébként eléggé tág határokon belül ez is visszintezhető, állítható kontraanyával, úgyhogy síkba lehet állítani akár még ilyen kevésbé egyenes talajon is, és amit még nagyon érezni, az a nagy tömegű lentkeréknek a hatása, nagyon érezni ezt a lendületet igazából, amit el tud tárolni ez a nagy súlyú tárcsa,
és ezzel tényleg egy ilyen a bringa lendületét tudjuk úgymond imitálni, és teljesen más érzés, mint egy normál görgővel. Úgyhogy a téli felkészülés tekintetében nem az eszköz lesz a szűk keresztmetszet, és csak rajtam múlik, hogy mennyit adok bele, és igazából mennyi kilométert teszek bele ebbe a bringába. Majd be fogok róla időnként számolni, hogy milyen tapasztalataim vannak erről az e-bike 2-esről, de úgy gondolom, hogy azért elég jó barátok leszünk. Ha ti is kedvet kaptatok egy ilyen bringának a megvásárlásához, akkor mondom, link lent a leírásban, illetve egy kuponkód, és ott lesz minden leírás, hogy hogyan kell azt használni, illetve meddig érvényes. Remélem, hogy érdekesnek találtátok ezt a videót. Köszönöm, hogy megnéztétek. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!